Köszöntöm Önöket, ez itt a Köztér, mai adásunk középpontjában pedig a gazdaság áll. A mai napon kedden a Köfém keréktermékgyártó bővítésére került sor egy ünnepélyes alapkőletétel keretében, amin részt vett Szijjártó Péter is. Az esemény apropóján kérdezzük a külgazdasági és külügyminisztert. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm szépen, hogy itt látok. Ugye ez a keréktermékgyár bővítés alapkör letétele volt a mai napon itt Székesfehérváron, de mit kell tudni, miniszter úr, a pontos részletekről? A Köfém, vagy ahogy nevezték, Alko, Arkonik, most éppen Haumet a világ egyik legnagyobb keréktárcsa gyártó vállalata, amerikai tulajdonú vállalat, kifejezetten sikeresek a globális piacokon, Európában és világszerte egyaránt. És jól láthatóan a több mint két évtizedes székesfehérvári jelenlétük kifejezetten pozitív tapasztalatokat hozott a vállalatnak, hiszen egyre másra jelentik be a kapacitásuk bővítését. Most is erről van szó, ők egy nagyon innovatív keréktárcsát gyártanak, ezt Gyura Bright-nak hívják, aminek lényege az, hogy olyan bevonóanyagot használnak, amely gyakorlatilag részévé válik magának a kerék felépítménynek, ezáltal könnyű tisztán tartani, felhasználóbarátnak lehet talán így legrövidebben minősíteni, és komoly piaca van. A haszongépjármű, tehát teherautó, kamion, gyártóvállalatok nagy számban keresik ezeket a keréktárcsákat, és ezért most a döntés úgy szólt, hogy 50%-kal megnövelik ezen keréktárcsa gyártó kapacitásukat itt Székesfehérváron. Eddig tudtak gyártani évente 1 milliót, most majd fognak gyártani 1,5 milliót, ehhez egy 17 milliárd forintos beruházásra van szükség. Ezt a 17 milliárd forintos beruházást a kormány 5 milliárd forinttal támogatja. Az 1600 munkahelyen felül 80 új munkahely jön majd itt létre, és gyakorlatilag 100%-ban exportra fognak termelni, ami azt jelenti, hogy 80-85%-ban európai, 15-20%-ban pedig az Európán kívüli piacokra. Úgyhogy ez a beruházás hozzájárul ahhoz, hogy az esztendő végén beruházási rekordot döntsünk, hozzájárul ahhoz, hogy a teljes foglalkoztatás továbbra is realitás legyen, és hozzájárul ahhoz, hogy a magyar gazdaság export teljesítménye tovább növekedjen. Hogyha visszagondolunk, akkor éppen 3 évvel ezelőtt nagyjából ez időt, hát beszélgettünk itt a Köztérben, akkor is a Haumet kerékgyártónak az egyik bővítésére érkezett ide, 9,26 milliárdból valósították meg ezt a beruházást, amihez több mint 3,1 milliárd forinttal támogatta a kormány. Ez mutatja azt, hogy ez egy dinamikusan fejlődő terület? Igen, azt hiszem, hogy az világosan látszik, hogy a tulajdonosok is elégedettek a jelenlétükkel. A Köfém és Székesfehérvár története gyakorlatilag az elmúlt évtizedekben összefonódott, ahogy Varga Tamás barátom mondta az átadási vagy bejelentési ünnepségen, hogy a Fehérváron háromfajta ember létezik, aki már dolgozott, vagy éppen most dolgozik, vagy majd a jövőben fog dolgozni a Köfémnél. Tehát ez a történet összefonódás, ez látszik. És egy kölcsönösen előnyös együttműködés van a város és a vállalat között, hiszen minél többet termel itt a vállalat, annál több székesfehérvári és környéki embernek ad munkát, annál több adót fizet, annál többet lehet a fejlesztésre költeni a városvezetésnek. Úgyhogy azt gondolom, hogy nincs ok a panaszra, a kormánnyal is van egy kifejezetten korrekt együttműködése, kölcsönösen előnyös együttműködése a Haumetnek, hiszen az aláírt stratégiai együttműködési megállapodásunk értelmében a beruházásokon túlnyúlóan folyamatosan egyeztetünk szakmai, oktatási, egyéb gazdaságpolitikai kérdések. A nemzetgazdaság, a magyar gazdaság szempontjából miért fontosak, vagy milyen jelentőségük van az ilyen fehérvárihoz hasonló beruházásoknak, miniszter úr? Hát nézze, a többsége az embereknek csak történelemkönyvekből ismeri a technológiai ipari forradalmak korát. Mi, akik most élünk, abban a megtiszteltetésben van részünk, hogy egy ilyet figyelemmel követhetünk. Tehát zajlik egy nagy technológiai forradalom a világban. Ez a technológiai forradalom alapvetően az autóipar körül történik, hiszen az autóiparnak a hagyományos meghajtásról át kell állni az elektromos meghajtásra, ami azt jelenti, hogy teljesen új autóipar épül. És egy ilyen új korszak az mindig győztesekre meg vesztesekre osztja a részvevőket. És a kérdés az, hogy mely országok kerülnek az új korszak győztesei közé. Erre válasz úgy szól, hogy azok, akik ennek az új korszaknak a beruházásait magukhoz tudják vonzani.
ezért minden egyes autóipari beruházásnak, mint például a köfém Gyurabrágy beruházásának hatalmas szerepe van abban, hogy Magyarország ennek az új világgazdasági korszaknak a nyertesei közé tartozzon. És ha megnézzük a számainkat, akkor duplájára növeltük a beruházásokat a tavalyi rekordévhez képest, 13 milliárd eurónyi beruházás érkezik hazánkba az idei esztendőben, 150 milliárd euró fölött lesz, és ezáltal csúcsot dönt az exportunk. Az autóipar teljesítménye az 18%-kal nő idén a tavalyi 12 ezer milliárd forintról. Tehát ezek az autóipari beruházások a hosszú távú garanciáját jelentik annak, hogy a magyar gazdaság növekedési pályán tud maradni, és elhozzák a lehetőségét annak, ami nagyon régen nem volt, hogy Magyarország egy történelmi távlatban is meghatározó technológiai átállásban az élen jár. Eddig ilyen nem volt, általában követői voltunk ezeknek a folyamatoknak, de most élen járunk egy ilyen technológia váltásban, ami egy egészen különleges helyzetet biztosít Magyarország számára. Az ipar 4.0-ról többször beszélgettünk itt a köztérben, de mondhatjuk azt, hogy akkor aki lemarad, az tulajdonképpen kimarad a történetből? Ez így van, hogyha valaki nem képes ennek az új korszaknak a beruházásait magához vonzani, akkor az azt jelenti, hogy nem tud új munkahelyeket teremteni, sőt, nem tudja fenntartani az adott országban működő munkahelyeket, mert nem szabad elfejteni, hogy ma Magyarországon az autóipar közvetlenül mintegy 170 ezer munkahelyet tart fenn, iparági benchmarkok szerint 3-4-el kell szorozni a közvetett munkahelyeknek a számát, és ugye ezek a munkahelyek nagy rész még a hagyományos autóiparban jöttek létre. Tehát ha nem tudunk átállni az új autóiparra, akkor azt kell majd látnunk, hogy a régi autóipari kapacitások leépülnek, és az ott addig létrehozott, felépített munkahelyek megszűnhetnek. Tehát ezért fontos az, hogy folyamatosan legyenek újabb és újabb beruházások, hogy a magyar embereket, a magyar családokat ne fenyegesse az a veszély, hogy elveszik a munka, elveszik a megélhetés. Ezért is fontosak az ilyen ipari területek, mondjuk gondolok itt akár Székesfehérvárra, vagy éppen Győrre. Igen, hát az biztos, hogy a Magyarország északnyugati része, mondjuk úgy, hogy a Dunántúl északi része mindig is oroszlán részt vállalt az ország fejlődésében. Tehát ez a Győr, Székesfehérvár, Komárom, Tatabánya térség mindig is meghatározó volt. Nagy erőfeszítéseket tettünk bele abba, hogy az ország keleti fele is az északnyugatihoz hasonló beruházás ösztönző, tőkevonzó képességgel rendelkezzen, és azt tudom önnek mondani, hiszen nagyon nagy dolog, hogy az elmúlt évek erőfeszítéseinek köszönhetően már ez a tőkevonzó képesség kiegyenlítődött, amire azért is nagy szükség volt, mert azért az észak-nyugat-magyarországi térség nagyjából betelt. Tehát természetesen mindig van hely kisebb beruházásoknak, de itt őszintén végignézzünk a helyzeten, Székesfehérváron is azt látjuk, hogy aki akar dolgozni, annak van munkája. És egy-egy beruházás ösztönzési stratégia során azt is figyelembe kell venni, hogy nem szabad úgymond túlfűteni a rendszer, tehát hogyha túl sok beruházás koncentrálódik egy adott területre, hogy idő után nem lesz megfelelő számú munkaerő. És akkor egymással fognak versenyezni, egymástól szipkázzák el a munkaerőt, ami pedig nem jó senkinek sem. És most, hogy a keleti országrész is felerősödött, most már a Dél-Dunántúlra kell figyelni, most már Dél-Magyarországra, tehát mondjuk Szegedtől Pécsig tartó tengelyben minél több beruházást kell hozni. Az ehhez szükséges lépéseket meg is tettük, nagy iparterületet jelöltünk ki, szeretnénk repülőteret fejleszteni, épül Pakson az atomerőmű, aminek egy jó gravitációs hatása lesz a Dél-Dunántúl irányába. Úgyhogy az a területfejlesztési, terület kiegyenlítési erőfeszítéseink azért alapvetően sikeresek. Összességében mégis ugye nagyon szép számokkal jöttünk itt a beszélgetés elején, de hogy látja, hogy milyen állapotban van a magyar gazdaság, illetve mennyire vonzó Magyarország az ilyen jellegű befektetések számára? Vonzó ez a gazdasági környezet? Hát nézd, én azt látom, hogy az elmúlt 9 esztendőben, amióta a külpolitika és a külgazdaság egységes irányítás alá került, egy esztendő kivételével, ami a Covid éve volt 2020, minden évben megdöntöttük a Magyarországra irányuló beruházásoknak a rekordját, ami azt jelenti, hogy Magyarország egyre vonzóbb. Ugye ennek több tényezője van, egyrészt Európa legalacsonyabb adói, Magyarországon kell fizetni Európában a legkisebb adómértékek alapján, hiszen nálunk van egyedül egy számjegyű társasági adó, és a 15%-os egy kulcsos személyi jövedelemadó is abszolút versenyképes.
Sőt, emellett ugye a földrajzi fekvésünkből is erőn kovácsolunk, itt vagyunk Európa szívében, Európa közepében. Az Európai Unió keleti határánál egy jó kinyúlással a nyugat-balkáni térség irányába. És hát ne felejtsük el, hogy a felsőoktatás átszervezésével és a duális szakképzés bevezetésével sikerült elérnünk azt, hogy Magyarországon rendelkezésre áll a szakképzett munkaerő, amelyre kifejezetten nagy szükség van a beruházóknak. Ugye beszéltünk arról, hogy különböző gazdaság ösztönző eszközei vannak a kormánynak, nemrégiben újabb adagot is bejelentett a közösségi oldalán, de pontosan mit lehet tudni ezeknek a részleteiről? Először is lejjebb vittük azokat a beruházási határértékeket, amelyekkel a cégek már jogosultak lehetnek a beruházás ösztönzési támogatásra. Ez azt jelenti, hogy megyeszékhelyeken 5, illetve 10 millió eurós, járási székhelyeken 3 millió eurós beruházásokkal már lehet pályázni a beruházás ösztönzési támogatásokra. Itt Székesfehérváron, Fehérvár megyében a beruházási érték 30%-áig tudunk támogatást biztosítani. A megújuló energiaforrásokba történő beruházásnál 50%-os a támogatási intenzitás, és megnöveltük a kutatásfejlesztési beruházások esetén adható támogatás mértékét is. És azt szeretnénk, hogyha minél több vállalat saját maga gondoskodna maga által felhasználni kívánt energia előállításáról, mert ezáltal növelni tudnák a védettségüket a nemzetközi energiapiac néha teljesen agyament árváltozásaitól, másrészt pedig a kutatásfejlesztési beruházások növelésével egy egészen új dimenzióba tudjuk helyezni a magyar gazdaságot. Miért fontos ez a terület, a kutatásfejlesztés területe? Hát nézze, mert az igazán magas hozzáadott érték egyrészt itt jön létre, másrészt pedig azok a magyar fiatalok, akik több nyelvet beszélnek, komoly egyetemi tanulmányokat végeztek, komoly tudással rendelkeznek, nekik ezek a nagy kutatásfejlesztéssel foglalkozó beruházások teremtik meg a helyben maradásnak a lehetőséget. Tehát most már elértük azt, hogy az ilyen végzettsége rendelkező, nagyon okos, több nyelvet beszélő fiataloknak ne kelljen külföldre menni, hogyha egy olyan munkahelyet keresnek, ami számukra a tanulmányaikhoz, az elvárásaikhoz méltó, hanem ez már meglegyen itt Magyarországon is. Meg talán ez egy reakció is arra, hogy mégsem összeszerelő ország vagyunk, hogy ezt az ellenzék ugye többször hangsúlyozza. Hát nézd, most egyrészt, én nem néznék le semmilyen munkát sem. Tehát ha valaki járt már egy ilyen autógyárban, és azt lenézi, hát akkor az nagyon nehéz mit kezdeni. Tehát ma Magyarországon kifejezetten modern gyáripar van, és összeszerelés nélkül nincs termelés. Tehát hogyha mindenki csak kutatni és fejleszteni akarna, akkor végén nem lenne termék. Egyrészt nem lenne mit kutatni, másrészt meg nem lenne miért kutatni. Tehát én nem szóval ezt az ilyen a Budapest belső kerületeiből származó lenézzük a vidéki munkát című megközelítést, ezt sose kedveltem. És rendszeresen, ha megfigyeli, hogy kik beszélnek összeszerelő országról, akkor általában olyanok, akik még soha nem voltak egy gyárban sem. Úgyhogy én fontosnak tartom azt, hogy Magyarországon legyen erős ipar, legyen erős termelés, és erre lehet majd aztán alapítani a kutatásfejlesztést. Hogyha már a beruházási eszközrendszerről érintőlegesen beszéltünk, ezzel kapcsolatban mit tud elmondani, ez milyen az országban, illetve európai viszonylatban ez mit jelent, milyen szinten áll? A beruházási sikerek? Igen. Hát nézd, azt tudom önnek mondani, hogy a mi beruházás ösztönzési rendszerünk a legversenyképesebb Európában, ez bizony abból is látszik, hogy sok olyan versenyt nyerünk meg, ahol nem csak regionális vetélytársakkal, hanem Európán kívüli vetélytársakkal is szembe kell mennünk. Tehát itt például a Hamed köfém mostani beruházását is két Európán kívüli vetélytársal szemben nyertük meg, vagy ma jelentettem be már egy japán beruházást, azt regionális vetélytársakkal szemben sikerült elhozni. Tehát mindez azt mutatja, hogy Európa legversenyképesebb beruházás ösztönzési rendszer a miénk, és ennél szerintem nem is szabad alábadni egy olyan országnak, mint Magyarország. Hogyha megnézem a regionális összehasonlítást, akkor mi ebben az évben a beruházás ösztönzési ügynökségünknél több beruházást kezeltünk, mint a három visegrádi ország hasonló ügynöksége együttvéve. Ez pedig azt jelenti, hogy itt van egy komoly versenyelőnyünk. Hogyha szintén az elmúlt napok híreit nézem, akkor azt is látjuk, hogy idén 13 milliárd euró lesz a Nemzeti Befektetési Ügynökségen keresztül a beáramló tőke mennyisége hazánkban. Ez ugye azt is jelenti, hogy ez tulajdonképpen duplája az eddigi éves rekordnak. Hogyan sikerült elérni ezt az eredményt, illetve mire fordítható ez?
Hát nézze, ez a biztosítéka annak, hogy a gazdaság növekedési pályán tud maradni. Mert a beruházásokból lesz munkahely, a munkahelyen van munka, a munkából van gazdasági teljesítmény. Tehát ez egy ilyen körforgás, minél több beruházás van, annál nagyobb a gazdasági teljesítmény, és annál több beruházás lehet még idehozni. És nyilvánvalóan itt nagyon fontos a politikai stabilitásnak a kérdése, hiszen mi itt Magyarországon 13 éve kormányzunk, és ez a politikai stabilitás, ez biztosítja azt a vállalatok számára, hogy kiszámíthatóság van Magyarországon, hogyha valamiről megállapodnak, akkor tudják, hogy kivel kell legközelebb is arról tárgyalni, kin kell behajtani az ígéretet, nem az van, hogy jönnek egyszer, aztán jönnek másodszor, és már teljesen más emberekkel találkoznak, tehát ez a fajta megbízhatóság és kiszámíthatóság mindig fontos a beruházó vállalatok számára. Egyébként sokat kell ennek ezért a célzőnek lobbiznia? Jaj, hát a munka egy jelentős részét ezt teszi ki, hiszen éles a verseny, tehát nem vagyunk egyedül, hanem nagyon sok ország, sőt a világ valamennyi országa szeretne beruházásokat vonzani magához, és olyan nincs, hogy csak egyedül indulunk egy-egy ilyen esetben. Mindig a lehető legjobb ajánlatot kell adni, a leggyorsabbnak kell lenni, a legrugalmasabbnak kell lenni, a legkedvezőbb feltételeket kell ajánlani, és akkor van esélye a győzelemre. Mikor mindig elaludni? Hát éjjel. A napi rendjét nézve. Igen. Hát ezzel a becsésekhez jártam, ott mindig korán kezdtük és későn fejeztük be a napot, úgyhogy megszoktam. A stabilitás kapcsán még az jutott eszembe, hogy Magyarország továbbra is, ugye erről is szóltak a hírek, helyszínt biztosítana Oroszország és Ukrajna között az esetleges béke tárgyalásoknak. Szerintem talán 2 vagy 3 nappal a háború kitörése után felhívtam az orosz külügyminiszter kollégámat, Szergej Lavrovot, és felhívtam az ukrán elnök hivatal vezetőjét, Jermak urat, és mondtam mind a kettőjüknek, hogy mi Magyarországon tisztességes, fair, biztonságos körülményeket tudunk garantálni béketárgyalásokhoz. Ezért, ha szükség van ránk, mi mindig itt vagyunk, az ajánlatot nem fogom én állandóan megismételni, mondtam nekik, viszont ez mindaddig áll, amíg szükség van rá. Ez most is így van, tehát amennyiben a helyszín a kérdés, mi azt természetesen biztosítani tudjuk. Jó lenne, hogyha végre már az lenne a napirenden, hogy hol legyenek a béketárgyalások, mert akkor legalább megtörténne az elszánás. Egyelőre sajnos úgy látjuk, hogy ez nincs így. Igen, tehát hogy pont az esélyt szerettem volna kérdezni, hogy ön szerint mekkora esély van erre, hogy ez az elkövetkező időszakban bekövetkezhet. Nyilván nem tudunk jóslatokba bocsátkozni, de azért látjuk, hogy alakulnak itt a háborús dolgok. Nagyon nehéz. Sajnos látszik, hogy az európai politikában sokan ilyen háborús pszichózisban szenvednek, nem mérik fel azt, hogy minden egyes nap, ami eltelik a háborúval, az újabb halálos áldozatokat szed, minden egyes nap újabb pusztítást hoz elő, úgyhogy minél előbb le kellene zárni a háborút, már csak az ember életek megmentése miatt is. Én azt gondolom, hogy az egyetlen morálisan tartható álláspont az, hogy meg kell védeni az ember életeket. Morális kérdéseknél tartunk, mint ismert merénylet történt egy katolikus istentiszt lett nemrégben a Fülöp-szigeteken, Maravi városában. Magyarország most is segítséget nyújt az áldozatoknak, és gyakorlatilag azért azt elmondhatjuk, hogy az elmúlt években jellemző volt az, hogy a keresztény üldözés ellen mindig felemelte a kormány a szavát. Most is így történt ez. Így van, hát mi egy 1000 éves keresztény államisággal rendelkező ország vagyunk, tehát nyilvánvalóan felelősséget érzünk a világ keresztény közössége iránt, és mindig fellépünk, hogyha valahol üldöztetés éri ezeket a közösségeket, vagy hogyha mondjuk merényletet követnek el ellenük, úgyhogy a Fülöp-szigeteki katolikus Karitászon keresztül 5 millió forintot gyors segélyt küldtünk azoknak a családoknak, amelyek érintettek ebben a szégyenteljes merényletben. Én köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm, itt láttam. Köszönöm szépen nézőinknek, pedig köszönöm a figyelmüket. A beszélgetést visszanézhetik a Fehérvár Televízió YouTube csatornáján. Viszont látásra, kellemes időtöltést!